Hallottam Maxet károgni azon, hogy nem elég nehéz, meg sokakat károgni azon, hogy nem elég nehéz. Ez a játék nehézség, ez olyan hiszti lett belőle nyilván, Threads-en is egyébként, meg Twitteren is. De az a legnagyobb bajom, ugyanaz a Dark Souls vita, ugyanaz, hogy nagyjából 20 évvel ezelőtt a játékipar kollektívan rájött, hogy nehézségi szint választást rakni egy játék elejére, az egyébként egész hasznos. És nem kell összetörnöd magad ahhoz, hogy opciókat adj a játékosaidnak, mert damage, meg HP szorzókat pakolsz, meg XP szorzókat JRPG-k esetében ide-oda, aztán szevasz. És most hirtelen mindenkinek merevedése van arra, hogy ne legyenek nehézségi szint választások, hanem a játék legyen nagyon nehéz. Vagy legyen a játék nagyon könnyű, mert ez ilyen. Van arra választási lehetőséget, hogy könnyebbé tedd a Final Fantasy 16-ot a legelején. De az, hogy nehezebbé tedd, az csak akkor lehetséges, hogyha végigjátszottad már egyszer. Ez ugyanaz, mint amikor a Shin Megami Tensei csinálta ugyanezt. Legnagyobb nehézségi szintet elzárták egy New Game Plus mögé. Testvérem, az Urban ez egy 150 órás játék. Szerinted rajtam kívül, meg Senpájon kívül, meg a hasonló Persona nerdökön kívül ki lesz az, aki befejezi ezt a játékot 150 óra alatt, és azt fogja mondani, hogy na még egyszer. Akkor megnézzük, hogy Happynek mi a véleménye a difficulty-król. Azért hozom ezt elő, mert egyébként nekem is elég komoly véleményem van ezzel kapcsolatban, úgyhogy majd meg fogom állítani a videót sokszor közben. Hey everyone, Mr. Happy here, and in this video, I'm going to touch on a hot button topic for Final Fantasy XVI right now, in that of difficulty. Now, before I go any further, I'm not going to be including any sort of scenes or major bosses from later in the game. I'm still keeping my footage to a relatively early and spoiler-free portion. Reakció videóra, így van, így van. But I am going to be using the full array of Clive's skills. So if you avoided the trailers, you don't know what the skills do, that's the only real big spoiler you're going to have to Nagyon pici FF16 spoilerekre számítsatok, de csak képességekről, meg If ilyesmi. you're worried about that, just click away or listen to the video itself without actually watching it, and you should be okay. But again, I'm not going to do any sort of like late game spoiler bosses. That's going to be a different video. Now, I have loved my time with Final Fantasy XVI. The story, the cinematics, the music, the environment, the characters, heck, even the side characters, some of which I like more than the main cast. Above all, though, I have loved the combat, experimenting with new skills, working in basic sword tech with iconic abilities, and of course, racking up massive stagger hits on bosses. With combat I love, I of course want the chance to push what I know and what I can learn to the maximum. In search of this feeling, I turned to Final Fantasy mode, a difficulty exclusive to New Game Plus. Én nem szeretek gyorsítva hallgatni. Túl audiofób vagyok. With Clive's max level now being 100. There's some other changes as well. For example, quick time events during bosses don't actually say what you need to press, so you need to know what the animation and the colors actually look like. But either way, the point is, I approach this in hopes of challenging myself and improving before taking on the game's highest arcade exclusive difficulty, Ultimaniac. Legnagyobb nehézségi szint, ami elérhető volt neki. Something mildly more threatening. You know, if I do get hit in Final Fantasy mode, I have legit been one-shot by a few specific attacks. I'd be like, oh, that's not gonna kill me, and then it would kill. Ami feltűnt egyébként a játékban, amikor néztem Senpainak a játékát, meg egyébként, hogy néztem mindenki másét is, az feltűnt amúgy, hogy a dodge action, vagy nem tudom, hogy hívják, amikor Clive ilyen nagyon menőn kicsúszik az atak elől, az nem, hogy egy nagyon jó move arra, hogy kiugorj az adott ability elől, precision dodge-ja, de az egy olyan szar OP ability, hogy animáció közben sem sebez meg semmi, ahogy néztem. Szóval el tudom képzelni, hogyha azt meg tudod tanulni az időzítését, semmi nem tud megölni. Like, whoa, that was kind of a surprise. However, my game knowledge and having access to all of Clive's skills possible ended up meaning that Final Fantasy mode was more of a playground for what I had already learned and less of a challenging experience to keep learning.
Ultimaniac's increased aggression, on the other hand, raised the bar on non-boss fights quite a bit, and that I truly enjoyed, but it still didn't all the way scratch the itch for reasons I'll get into in a little bit. Now, I have seen this sentiment echoed across many other people who at least have some history in the action RPG genre, or just, were good at the game, I suppose. The consensus was simple. Final Fantasy mode really isn't any harder, despite the stronger enemies showing up in Jó, a places New that they Game, weren't tehát before, egy and the New Game enemies having more Plus-ban stats. futni Again, nehezebb you take a bit more nehézségi damage szinten, than az you're used kb. to. It Kibalanszolja still egymást, doesn't úgyhogy really ugyanott make it vagy. harder. Non-elites, I can honestly eliminate in a single attack in every single wave with Zantetsuken. And elites only pose mildly more of a threat. There were definitely a few spots where the mix of enemies caught me off guard, and some of them in the earlier levels as well. That being said, more often, I'm concerned with just looking cool while I kill everything. And bosses are completely identical, but just deal more damage. That QTE thing ends up mattering a bit more on bosses, but, that's not really that big. So that, of course, raises the question and the discussion. Is Final Fantasy XVI too easy of a game? And for me, and I'm only going to speak for myself here and not for anyone else, I want to make that abundantly clear on the internet what I'm about to express. The answer is a... Final Fantasy rajongók nagyon szeretnek harcba menni mindenkivel, szóval amikor Happynek egy percet kell arról beszélni, hogy az én véleményem, please léci, ne támadjatok, jó, please léci. Az jól megmutatja, hogy miről van szó? Yes and a no. Yes. Szegény Maxet is földbe döngölték. Max a legjámborabb streamer, aki ilyen 10 plusz ezres nézettséggel rendelkezik, Maximilian Dude. A legjámborabb streamer, soha nem beszél semmilyen politikai dologról. Van egy nagyon nis játékműfaj, amit szeret, a japán játékok, meg a fighting gémek, és egy kb. Ennyi. És szerencsétlen gyerek, mert mondani két mondatot azzal kapcsolatban, hogy a Final Fantasy 16 nem elég nehéz. 6 milliószor megosztották a klippet erről Twitteren, és a földbe döngölték szerencsétlen. Hozzátartozik, hogy Max így... Oké. Neki ez a reakciója az ilyesmire, de hogy el tudom képzelni, hogyha valaki kevésbé vastagbőrű kapja meg a teljes Final Fantasy rajongótábort az arcában, neki nem feltétlenül lesz erre ez a reakció. Over and over, you have a history with this type of genre, you will very likely not struggle. You might struggle a little early on as you're learning the game itself, but that's not a whole lot. And if you're like me, you'll also probably end up creating personal challenges that, I don't know, they could expose your weaknesses as a player, or they could just be playing in a way you're not used to. Maybe like no precision dodging playthrough, no blocking or parrying, no icons, you could do all that stuff. És ilyeneket egyébként be is lehetne állítani. Tehát, hogy most függetlenül attól, hogy ezt egyre kevésbé szeretik a játékfejlesztők, mert az extra fejlesztési idő, és minden egyes módosítást utána újra kell teszteltetni QA-val. A helyzet az, hogy az ilyet szeretik a játékosok nagyon. Szeretik a játékosok azt, hogy beállítják maguknak, hogy ezt nem használhatod, ebből lesz kevesebb, ebből lesz több. A Redvás Persona 4-ben, ami egy 20 éves játék, kinda, Redvás Persona 4-ben be tudod állítani, hogy mekkora az XP szorzó, meg mekkora a damage szorzó az ellenfeleken. Ilyen aprólékosan be lehet állítani mindent a játék nehézségi szint állítójánál, akár a szévet közepén. Hogy ugye van accessory, hogy könnyebb legyen, lehetne arra, hogy nehezebb legyen. Egyébként van ilyen a játékban, csak el van dugva, és a végén van a játéknak. Vannak először monolitok, ahol például Phoenix Key-t használhatsz, challenge. Szóval ilyen nagyon in-game megoldások vannak rá, ilyen in-universe megoldások vannak rá, hogy megszopasd magad. Ja, fair, ez egy hozzáállás, hogy nem azt akarod, hogy a játékosod a menüben turkáljon, hanem azt akarod, hogy monolitekhez menjen, meg accessory-ket equippeljen, meg ilyenek. Értem. Csak ezt a játékosok jelentős része nem fogja megtalálni, vagy nem fogja őket érdekelni, és ezért rakja a Dragon Quest is egy menübe az ilyeneket. Dragon Questnek van vagy nem tudom, 10 ilyen beállítási lehetősége, hogy tudod nehezebbé tenni a játékodat, a Personának is van, vagy 15 pedig. Egy Personáról beszélünk, ott tök mindegy, hogy
mekkora nehézségi szintre állítod a játékot. Ha ráérsz és csak kigrindolod magadnak a 10 plusz szintet a personáidra, mint amilyenek az ellenfél Shadow-ok, akkor kész, nyersz, mert egy körökre osztott játék, ami számokon múlik. Tehát, hogy még ezekben is megvannak ezek oldva. Szerintem a Devil May Cry-ban is voltak ilyenek, valamelyik korábbi Devil May Cry-ra rémlik, hogy egy csomó modifiert be lehetett állítani. Teszem azt hozzá, hogy nem játszottam az új Devil May Cry-jal, szóval nem tudom, hogy ott hogy működik. Kéne játszom az új Devil May Cry-jal egyébként. But does that mean it's too easy if I can do that stuff? Now, again, this is anecdotal, but I decided to browse around live streams, looking at other people's playthrough, and not just judging through my own lens, because I was always going to find this game easy. I felt that way from the demo. I explained that I thought it was going to be an easy game after playing the demo, at least for someone like me with the experience that I had. But I wanted to see people who maybe had never played a Final Fantasy game that played like this, maybe had never played a game that plays like this, never played Devil May Cry, never played any major action games, no God of War on the highest difficulty, none of that stuff. Ja, az ilyen előfordulhat Kind of nekik look like what you nehezebben. see on the screen. Lots of basic attacks, not much magic burst weaving, poor dodge timings, no parries, you know, rushing to move out of the way, panicking as you get lower on health. The usual for someone who's learning this style of game and just doesn't have much experience with it. And to be clear, I'm not mocking people who play like this, because quite frankly, it just looks a lot like my first Devil May Cry playthroughs however many years ago. Nessa említett, hogy látszik rajta, hogy devilesek meg MMORPG fejlesztők csináltak a játékot. Hát én erre nem tudok én ehhez nem tudok érdemben mit hozzátenni, mert én ugye csak végignéztem playthrough-kat, én nem játszottam a játékkal effektív, de nagyon sok helyről hallottam ezt a véleményt, hogy nagyon érződik, hogy igen, a sidequestekről hallottam, vagy a sidequestekkel kapcsolatban olvastam én is ezt sokszor, hogy azon érződik, hogy MMORPG fejlesztők csinálták, meg a Devil May Cry influence. Nagyon javaslom mindenki, akit érdekel a Final Fantasy 16, és hallani akar 3 csodálatos hölgyet beszélni arról, hogy milyen volt a Final Fantasy 16, az nem az Action Button, bocsánat, hirtelen nem jut eszembe, hogy mit akartam mondani. Van egy nagyon jó podcast, videójátékos podcast, akiket imádok, az Insert Credit Show. Nekik általában változó vendég csapataik vannak, és a legutóbbi epizódban 3 játékosságíró hölgyet hívtak meg, akik mind a karakterekről, meg az élményeikről, meg ilyenekről beszéltek a Final Fantasy 16 kapcsán. Hogyha tudtak angolul, és érdekel benneteket egy videójátékos podcast, az Insert Credit Show-t egyébként is ajánlom, mert a szokásos vendégeik is nagyon jók. Viszont ha a Final Fantasy 16 érdekel benneteket, akkor a legutóbbi epizódot kifejezetten ajánlom. Zóna leosztásban 1-1-ben FF14. Egyébként ezt tudod, hogy azzal ment a promo, megszerezték a DMC egyik combat designerét a játéknak? Igen, erről hallottam. We all have to learn it, and some people just aren't able to break any sort of ceiling with it, especially not right away, not right on release or anything like that. And so, I'll repeat the statement that I made when people asked me about the demo. How difficult do you think it'll be? I got asked over and over again, and my answer remains the same. Easy for people like me, difficult for people not like me. And I'm not tooting my own horn, it's just the experience I have gives me an edge in this style of game. And honestly, I'm not even that surprised. I'm not surprised just from a Final Fantasy standpoint. I have played through so much of the franchise, in fact, all of the numbered ones, many, many times. In fact, just recently played through all of them again, plus side games. And honestly, the way I play them generally makes Final Fantasy games easy for me anyway. I try to find the thing that makes me overpowered by exploring, you know, taking every encounter. I'll get experience points. And like 90% of the game becomes auto battle. Like, that's just how most of them have come to me, especially because auto battle has become such a normal thing. Igen, so Dragon Quest-ben is nagyon sokat nyomod az for iconic combinations that do hundreds of thousands of stagger damage as ja, I Pixel like, that's like the nézgetem. only real difference for me.
Now, that being said, I'm not going to excuse the difficulty with these modes because they were advertised as more difficult. And I guess they're not wrong in their advertisement, but it certainly was overplayed. And that, again, doesn't surprise me. While I didn't expect new mechanics on bosses or anything, I maybe expected something a little more than QTEs not giving prompts, or maybe 1 or 2 new elites per enemy wave per stage. Other games in the genre often use those remixes. Nincsenek új mechanikák magasabb nehézségi szinten? Mert hogy így Max egyszer végig, amikor még ment a pre-launch turné, akkor Maxék is, meg az összes tartalomgyártót meghívtak a Square Enix-nél, meg ilyenek, akkor rengeteget beszéltek arról, hogy lesz hogy megéri majd New Game Plus-ot játszani, mert tényleg effektív, nehezebb lesz, és lesz egy csomó új mechanika benne, vagy ilyesmi. Ezek szerint mégsem. Enemy waves to throw together far more problematic mobs with health bars big enough to ensure that the worst of them will be basically happening at the same time. You know, one of them could have a really deadly range attack, another one could be closing the gap, and the way they mix and match these things can make it so you feel like you almost have no opportunity to attack. But when you do find one, it really becomes the onus on you to make the best of it. But they couldn't do that here because I can one-shot everything with Zantetsuken except for elites. So the big thing that they seem to have prioritized, even in Final Fantasy mode over difficulty, is power fantasy. For those who have never heard the term before, it's Ez így van, de ez nagyon sok RPG-re igaz egyébként, hogy a Power Fantasy-re játszanak rá inkább. The more of a priority there is on it, the more kind of ridiculous things get. And if you've played through 16, then you know exactly what I'm talking about. Nem akarok azon magyarázni, hogy a Final Fantasy-nek jobbat tesz a körökre osztott harcrendszer, mert ez nem igaz egyébként, és nem is akarok erről túl sokat beszélni, csak azért ugrott be, mert a Power Fantasy az mindig is egy fontos része volt a japán RPG-knek, mindegyiknek, a végén nagyon fontos része a történetmesélésnek, hogy mekkora badass királyok vagytok a végén a haverokkal, és isteneket öltök. A helyzet az, hogy amikor egy körökre osztott harcrendszerről van szó, mint például a Persona 3-nál, hiába vagytok ti iszonyat menő max level akármik, köszönhetően annak, hogy a körökre osztott rendszer úgy működik, ahogy, még akkor is, hogyha nem tudom mennyire felszintezitek magatokat, általában a körökre osztott harcrendszernek köszönhetően a utolsó nagy isten ellenfél, még azt is, még abban az esetben is, hogyha fel vagytok szinteződve, akkor is meg tudják csinálni úgy, hogy ténylegesen fenyegető legyen, és szétverje az arcotokat. Köszönhetően a harcrendszernek, meg köszönhetően annak, hogy a számok döntenek. Amikor action combat van, és ott akarsz Power Fantasy-t hangsúlyozni a játékodban, ott ez sokkal nehezebb, mert a Power Fantasy-hez hozzátartoznak olyan skillek, mint nagyon erős védekező move-ok, nagyon erős dodge move-ok, nagyon erős stagger move-ok, ilyenek. És az action combatban nagyon nagyot flippel az erőegyensúlyon, olyan szinten, hogy utána tényleg semmi nem lesz kívás. Clive's acquisition of icons fulfills this well. You get a massive power feeling. Cinematic fight. Igen, egyébként az is jogos. Tons of devastating abilities and combos, not just the Zantetsuken. However, as I keep referencing Zantetsuken, maybe this is a video that just, if Zantetsuken wasn't in the game, then maybe it'd be harder. Honestly, that might be the video. Maybe I just named that the video, Zantetsuken Too Strong, a commentary on Final Fantasy 16 difficulty. Regardless, with abilities like that, they eventually become so strong by default that you literally can't give the difficulty options a chance without neutering these skills. Heck, Ultimaniac's difficulty would largely have been about subverting some of your power fantasy in order to improve your style, if not for the scoring issues I outlined in the other video, because now, if you don't care about score, you're still going to Zantetsuken through Ultimaniac. It may not be as effective, but it's still going to be effective, and I'd at least say for the experienced people, it'll make it easy peasy. So what would I do to make Final Fantasy 16 harder? It's a difficult question, but because it's an action RPG, we have a lot more options.
In traditional turn-based RPGs, you know, the thing that a lot of people associate with Final Fantasy and the majority of my experience leading up to the release of 16, a lot of the De oké, times megvárom, hogy difficulty mit is mondsz, defined mert by a couple of different things. Normally it's about nem your character's feltétlenül értünk abilities, egyet azzal status effects, kapcsolatban, hogy something melyik we don't really have játékrendszert here. nehezebb It can igazán just be nehézé about the tenni. sheer numbers game. The enemies have too much health. The enemies deal too much damage. They attack multiple times. Inhibiting the player is a really common thing. Not Final Fantasy, but I'm playing through Chained Echoes right now. I'm finally getting around to it. And it fulfills a different kind of fantasy that I have in that I like to take on challenges as early as possible so they're as difficult as possible. And in a numbers game like a turn-based RPG, that usually becomes why. It's because you can't kill the boss super quickly. You can't, you know, eliminate some of its mechanics just by having more stats or more gear. Chained Echoes is a game that very much tries to confine you to a certain power level. In fact, another Final Fantasy game that does it is Final Fantasy 13, where they don't really let you progress past a certain power point, and that can make some of the bosses more difficult. But Ja, ugyanez a helyzet egyébként a Shin Megami Tensei Nocturne is, hogy vannak sztoripontok, amiket egyébként relatív nagyon gyorsan letudhatnál, a la Breath of the Wild, hogy így oda mész, ezt megvered a boss-t. De mivel úgy működik a Shin Megami Tensei, hogyha nincsenek elég nagy számaid, akkor betépik az arcodat a démonok, ezért kénytelen vagy más dolgokkal is foglalkozni, mint az, hogy csak pörgeted a fősztorit, és nem grindolsz, és elkerülsz. Ja, ott nem tudod elkerülni a random encountereket, mert a Nocturne-ben ott még nem találták ki, hogy kell szörnyeket a képernyőre rakni, szóval egyszer csak lesznek random encounterek, de én nem feltétlenül értek nagyon nehéz ezt megfogni, mert a dolog úgy néz ki, hogy egy action combat harcrendszernél igen, több módosítód van arra, hogy movementtel, meg pályatervezéssel, meg különböző változókkal nehezebbé tegyél egy harcrendszert, és akkor még erre rájön a többi, ami általános, hogy mennyire erős egy ability, mennyi HP van ennek, mennyi defense van ennek, stb. De egy action combat rendszerben ez azért nehezebb is, azért nehézzé tenni egy játékot, mert ha valaki olyanról van szó, mint Mr. Happy, aki 6 millió ilyen játékot játszott, csak azzal, hogy sok HP-je van egy ellenségnek, meg magasak a defenzív számai, nem fogod nehézzé tenni a dolgot. Akkor egy action combat rendszernél esünk bele a World of Warcraft nehézségbe, hogy ha túl nehézre csinálod az encounteredet, akkor a casual játékosok nem fogják tudni megoldani, és vagy feladják, vagy megnéznek egy guide-ot, vagy csalnak valamit, vagy ilyenek, vagy leveszik a nehézségi szintet. Erre vissza fogunk térni végén. Ha túl gyengére csinálod, akkor a Mr. Happy stílusú játékosok, azok feldugják a kardot a bosszait seggébe. Ezért vagyok amellett, hogy adjatok már nehézségi szint választási lehetőségeket embereknek. Én értem, na mindegy, erre még visszatérek a végén, mert a nehézségi szint választással kapcsolatosan elgurul a gyógyszerem. But that's how those types of games do it. This type of game seems to have tried to do that with Final Fantasy. We bump the numbers and thus it's harder, but it doesn't work because you have all of this mobility. You have the ability to dodge and parry and block, and you have all these crazy skills, crazy damage. Quite frankly, you need to neuter Clive to make some of these modes harder and push the envelope on what is advertised in Final Fantasy mode even more. Sentetsu cannot be one-shotting entire waves so easily. It just can't be if you actually want anything difficult. On top of that, you need to make sure that the enemies that are mixed and matched are things that are actually threatening to Clive when mixed and matched. And I think they do this really well in a few specific missions, but I can't talk about that much because I said I wouldn't spoil much, but either way, those are few and far between, and they seem to become almost less common as you progress through New Game Plus, which is a super weird thing. Now, you can always make bosses more difficult with
Things like more projectiles, more shockwaves, for example. Meg garantált damage, amit nem tudsz elkerülni, meg ilyenek. And it shoots a shockwave out, and normally there's 2 of them. Well, now you can do 4 of them. A régi jó MMORPG Encounter Design, hogyha túl gyérnek tűnik a boss, akkor csinálj neki 3 ability-t, amit nem lehet elkerülni, és a healerek megszopják. Later in the fight, which then drags the fight on, which is not the greatest way to make more difficulty, especially in a game like this where Clive is so able to survive and a lot more able than you are in Devil May Cry. But at the very least, it's something. You know, it at least puts some onus on maybe getting past a certain point more efficiently, so you can limit the amount of time that something like that is active, or giving you an active gameplay mechanic that allows you to remove it. So there's all sorts of ways they could have gone about it, and all sorts of ways they could still. We know they're taking the feedback from the demo and from some of the early play sessions that they did regarding things like motion blur and whatnot. And maybe they see this and they think, oh, you know, maybe we should do something. You know, it's entirely possible that that happens. Persona 5 is kapott a megjelenése után egy új nehézségi szintet. Ez is kaphat egyébként. On top of that, I think you can genuinely. Sőt, ha a Final Fantasy 15-re alapítjuk a dolgokat, akkor kapni fog 5 DLC-t, egy Complete Edition, meg 3 új nehézségi szint. At the very least, if they're hitting multiple targets, maybe not on single targets, maybe, you know, keep the stagger combos and everything exactly the same on bosses, but on multiple enemies, being able to eliminate 12 enemies on a screen in a single attack and do it over and over and over and over and over and over again. Yeah, that's going to always remove a lot of what you were trying to accomplish with Mármint, hogy egy Final Fantasy. You can also, of course, introduce new attacks into enemies, but a lot of that stuff is not that common. You know, it's usually more about trying to force you into longer, drawn-out battles or adding more enemies to things. You know, adding trash mobs to bosses, for example, that, you know, maybe cast things like Protect or Cure. Én sose játszom ízinél magasabb nehézségi szinten, de én a High School Fantasy-et játszom, Persona 5-öt nem. The player to have to interact with something that isn't what they're used to. I would love to name more examples, like very specific examples, but again, trying to stay spoiler free. What a struggle. What's weird for me, though, is that the power fantasy in this game works so well that I was never that concerned about how difficult it was. I guess, again, some of that comes from me being used to trying to get overpowered anyway. So, like, the fact that I already was after I figured out everything that I loved, I guess didn't really change the way but it is a fair criticism, and I don't think we should ignore the people who elég sokszor válaszoltál rosszat, akkor megfordult a social link. The people that are struggling with it and you know doesn't really Thank God, hogy ez szar nem lesz benne remake. We all have opinions and we all know the quote that goes with that. So I think it's fair for us to just express if we're satisfied with the difficulty, if we would have liked something harder, or if we were just okay with what we got. And do that in a civil manner. And I don't know why I'm wasting my time with this, because none of you are going to do that. But at least I did my part, and at least I tried. Anyway, those are my thoughts on difficulty. I don't mind if they end up patching a few things, but man, I'm going to do a separate video on my thoughts on DLC for the game, but I don't want this to be fixed in something like a DLC. I'd rather it stay as it is and never get touched if they're not going to update it than it be like a DLC feature or anything, because I'll get into that in a different video. Lesz, Square Enix on difficulty for Final Fantasy 16. 5 kiadásra lesz ennek a játék. Favorite, subscribe and share, and stay tuned. I've still got other discussion videos. És PlayStation 6-ra is meg fog jelenni. Whenever that motion blur patch comes out, all that stuff, I'll be releasing videos on it on 16 for a while, probably still. And of course, we got 7 Rebirth stuff coming up over the next however many months. Ever Crisis comes out this week, so plenty of Final Fantasy stuff for the channel. So be sure to stay tuned. Ever Crisis megjelenik héten. Holy, catch-upolnom kell Final Fantasy dolgokkal. Jó, hát ez egy... Ez nem feltétlenül arról szólt ez a videó, mint amire gondoltam, de lényegében érintettünk dolgokat. Az az én bajom ez az egésszel, hogy ugyanazt csinálták, látszólag, igen, nem játszottam a Final Fantasy 16-tal, a seggemből beszélek, meg azok alapján, a dolgok alapján beszélek, amit láttam. Final Fantasy 16 megpróbálta ugyanazt csinálni, mint az Elden Ring, meg az összes többi From Software játék, hogy nincs nehézségi szint, választunk a játék elején, de hogy rakunk bele accessory-ket, meg választható opciókat, meg extra dolgot, amiken keresztül tweakelheti a játékos magának a nehézséget. Pont ugyanúgy, ahogy a Elden Ringben extra grindolással, meg különböző buildekkel, meg ilyenek nagyon könnyűvé teheted magadnak a játékot. Ami oké, egy választási lehetőség, sure. Yes.
De ez megint olyan, hogy most nézzétek, ha én végig akarom játszani Persona 5-öt baromi könnyen, akkor semmi más nem fog csinálni, mint resetelgetem a peleszeket, és a Super Rare Shadow-kra koncentrálok, amikből megölök 10-et, lépek 20 szintet, és tele leszek ilyennel, felgírem magunkat a vérbe, aztán egy nap alatt letom a dungeon-t a legnehezebb nehézségi szinten is. Yes, megteltem ezt is, mert ez egy létező opció arra, hogy tweakeld magadnak a nehézségi szintet. De miért kell? De értem, hogy immersion, meg értem, hogy worldbuilding, meg stb. De miért nem lehet? Egyszerűen nem értem ezeket a vitapontokat, hogy miért nem lehet egy easy-t, meg egy hardot belerakni a redvás játékodba. Az indulásnál. Az easy-re ráteszel egy 20-szoros HP szorzót, meg XP szorzót, meg mit tudom én, a hardra meg ráteszel egy -10-szerest, a szavasz. QA-nak odadobott, hogy teszteljék, lejátszak végig a játékot mind a kettőn, azt csá. Értem, hogy mindenki szuper izgatott a nehéz játékok új korszaka miatt, meg a ilyennek akart a játékfejlesztő, mi ne szóljunk bele beszélgetések, de testvérem az úrban, ha én most végig akarom játszani az Elden Ringet easy módon, akkor tudod mit csinálok? Felmegyek a Nexus módra, letöltöm az első easy módot, és játszom easy módon. És leszarom, hogy milyenre akarták tervezni a játékot. Megtehetem. És amikor majd megjelenik a Final Fantasy 16 PC-re, biztos lehetsz benne, hogy az első mod, ami megjelenik hozzá, az egy Final Fantasy fucking Final Hardness of Finality játékmód lesz, amiben Clive-nak egy élete lesz. Amikor úgyis ezt csinálják a játékosok, akkor miért szopatjuk a tágabb közönséget? Nincs gyakorlati haszna. Nekem azzal senki ne jöjjön ide, hogy mert a játékfejlesztő ilyennek gondolta. De a játékfejlesztő nem egy vákuumra ad ki játékot, hanem egy piacra ad ki játékot, ahol egyébként van választási lehetőséged. Pláne PC-s játékosoknak millió választási lehetősége van. Értem, hogy különböző taktikákkal könnyebbé tudod tenni magadnak a játékot. Én is könnyebbé tudom tenni magamnak a játékot a Persona 3-ban, de képzeljétek, rohadtul unom grindolni Tartaruszt. Tudom, hogy az éppen adott hónapnak a 6. szintjén mindig ott lesz valami overpowered Shadow, akit hogyha kinyírok 10-szer, akkor kész vagyok, de minek szopassam magam ezzel? Miért ne lehessen nagyobb szabadságom arra, hogy hogyan játszom a játékomat? Adjanak választási lehetőségeket. Kitalálta a Wolfenstein is ezt már. 30 évvel ezelőtt. És képzeljétek el, a Wolfenstein designere nem álmatlanul alszik azóta is. Senkinek nem esett tőle bántódása. Ja, hogyha Dark Souls-ban van nehézségi szintválasztás, akkor nehezebb beszélni róla. Akkor nehezebb azt mondani, hogy én is végigjátszottam, mert akkor felmerülnek olyan kérdések, hogy jó, milyen módon játszottad végig, meg ilyenek. Nyilván egy kicsit összezavarja a social beszélgetést, de kit érdekel? Azt tudom mondani a Final Fantasy 16-tal kapcsolatban, amit a Jedi Fallen Orderrel kapcsolatban mondtam, hogy tessék, itt van egy Souls-like, ami megadta a választási lehetőséget, hogy vagy végigjátszod a sztorit, végigélvezed az atmoszférát, és megkapod a Jedi Power Fantasy-dat, és végigjátszod a játékodat 20 óra alatt, vagy felcsapod a legnehezebb szintre a játékot, 50 óráig tart, a pofádat szétverik, de elmondhatod magadról, hogy így játszottad végig, és meg lesz az élményed abból, hogy felülkerekedtél egy kihíváson, ha az neked okoz bármilyen élményt. És képzeljétek el, működik. És képzeljétek el, hogy a Respawn Entertainment nem tart havi megemlékezést azzal kapcsolatban, hogy jaj, kénytelenek voltunk nehézségi szinteket rakni a játékunkba.